Ez a program 2012-ben indult Amsterdamban. A holland szervezetet Theater Nadedamnak hívják, ami szó szerinti fordításban annyit tesz, mint a Dam tér utáni színház, és ennek a programnak a megkeresésére kezdtük el itt Budapesten megszervezni a személyes történelem produkciót. A projektnek a központi eleme az, hogy idősekkel találkoznak, tehát olyan emberekkel találkoznak a fiatalok, középiskolás fiatalok, akik megélték a II. Világháborút. Nem interjút készítenek, hanem egy ilyen beszélgetés történik az idősekkel, ahol ők elmesélik a saját történeteiket. De ez mindig egy beszélgetés, egy kétoldalú dolog. Ugyanúgy kérdeznek az idősek a fiataloktól, mint fordítva. Nem nagyon szoktam ezekkel az egész korai periódusával az életemnek foglalkozni, és ők előhívtak olyan dolgokat, amik már elfelejtődtek volna, vagy nem mondtam volna soha el, ha ők nem kérdeznek, ha ti nem kérdeztek. Van olyan pillanat, amire a mai napig is nagyon-nagyon jó szívvel emlékszem. Volt egy gimnazista diák, lány, és akkor, mikor vége volt a beszélgetésnek, a kislány odajött hozzám, azt mondta, hogy őt ez nagyon megérintette, mert az ő anyukája is nagyon régen meghalt. Mint egy radar közvetítette köztünk a megértést, hogy milyen az, hogy valakinek az egyik szüleje nincs. Szerintem az a legérdekesebb ebben, hogy tényleg a személyes történeteket tényleg ők mesélik el, és így sokkal jobban megértjük és megtanuljuk ezeket a történeteket, mint hogyha mondjuk egy tankönyvből tanulnánk. Azért vagyunk itt, hogy emlékezzünk. Január 17-a a budapesti gettó felszabadításának emléknapja. És mi miért erre emlékezünk? Azért, mert ebbe a gettóba több mint 70 000 embert zsúfoltak össze. 70 000 zsidót. 70 000 magyar zsidót. 70 000 magyar embert, aki zsidónak számított. De mi az, hogy zsidónak számított? Tavaly, amikor bejött a néni a szobába, és még nem kezdtük el az interjút, akkor megkérdezte, hogy eredetileg vörös-e a hajam, mert akkor vörös volt a hajam, és mondtam, hogy nem. És úgy kezdte a történetet, hogy ezt azért kérdezte, mert neki annól, amikor el kellett menni abba az árvaházba, nagyon szép hosszú vörös haja volt, és levágták neki. Olyan személyesebbnek éreztem, hogy így kezdi, hogy ilyen hozzám szól először. Ezeket a beszélgetéseket rögzítjük, és aztán ezeket használjuk egy helyspecifikus színházi előadás elkészítésére, amit a középiskolás fiatalok játszanak. 3, 2, 1. Második rész. 3, 2, 1. Volt egy olyan jelenet, hogy sötét van, pince, semmi nincs, ennivaló nincs. Ez valahogy hasonlított, és meg nem is a valódihoz, de az egésznek a hangulata valóban olyan, hogy tényleg a pincébe kedélyes percek is voltak. És akkor én megszólaltam ott, és én mondtam meg a választot nálatok, hogy lócitromból lólimonádé. Nézd, most már milyen jól megy! Aha, látom. Nekem az előadásban a legjobban azt tetszett, amikor kint az utcákon kellett körbejárni, és ott voltak különböző jelenetek előadva. Képzeljétek el, hogy az én apukám múltkor a háztetőkön keresztül menekült, amikor a nyirasok összeszedtek mindenkit a házból. Olyan helyeken van megemlékezés, ahol a program nélkül ez nem történne meg. Kocsmában, utcákon, különböző épületekben, kapualjakban. Az a fő cél az én szemembe, hogy ezek a történetek átörökítődjenek generációról generációra. Én vagyok a Tonk. Akkor én vagyok egy katona. Én vagyok egy halott. Én vagyok a szerető. Én vagyok egy katonatiszt. Valamiért így a mai világban már nem jön szóba a holokauszt témája, és szerintem fontos lenne, hogy szóba jöjjön, mert így egyáltalán a diszkrimináció az ma ugyanúgy jelen van, mint akkor volt, csak tehát, hogy nem érvényesül úgy, mint szerencsére, mint
mint a holokausz idejében. Akkor én vagyok a hazafiasság érzet. Én vagyok a szökevény. Én vagyok a tehetetlenség. Az, ami szóbeliséggel kezdődött, meg utálkozással, nagyon súlyos eseménysorhoz elvezethet. Én vagyok a zsidó. A zsidó? A zsidó. Tökre. Én vagyok egy katona, aki meg akarja ölni. Mindig akadhatnak olyan csoportok, akiket más csoportok kiszemelnek azért, hogy úgy gondolják, hogy azokat valamiért üldözni kell. Én vagyok a halott szerető. Én vagyok a depresszió. Én vagyok a félelem. Egy másik eredménye szerintem az, hogy a fiatalokban mi történik. És hogy kialakuljon bennük egy érzékenység az elnyomott csoportok iránt. A rasszizmusban van ilyen. Tehát, hogy amikor így elítélünk másokat, azért, mert mondjuk más a bőre színe, vagy akár mert másban hisz, vagy máshogy gondolkodik. Szóval szerintem például ez is egy ilyen elvesztése az emberségnek, hogy elítélünk másokat, és hogy ítélkezünk ezek alapján. Ebben az évben Budapesttel párhuzamosan még 6 európai városban készül ifjúsági program ugyanazon koncepció szerint. A magyarnál kicsit tágabb közösségnek is a tagjaivá válnak azáltal, hogy részt vesznek ebben a programban. What we are going to do, we're going to make a short performance and it's about 2 minutes long. It starts with everyone is hiding themselves behind for the camera. You hide yourself. Nemzetközi környezet az ezért nagyon fontos szerintem, mert aközben, ahogy a saját történelmünkre ránézünk, látjuk, hogy ugyanaz az esemény hogyan hatott egy másik országban, egy másik társadalomban. Összehasonlítás szintjén rájövünk, hogy mi az, ami nagyon hasonló volt, és hogy mik azok a különbözőségek, amik miatt fel tudjuk, magunkra tudunk ismerni, mint a magyar társadalomban élő emberekre. És hogy ez tulajdonképpen a közös történelmünk, és erre a közös reflexióra mindenhol ugyanúgy szükség van. Velünk szemben a 3. emeleten egy nyilas lakott a családjával, egy fiatal ember. Anyukám mindig mondta, hogy megint ott áll az ablakban. Sötétben állt, figyelte, hogy mit csinálnak a többiek, de a cigarettája mindig fölparázslott. Innen látták anyukámék, hogy figyelik őket. Azt szerintem mindenképpen eredmény, hogy rengeteg történetet tudtunk felkutatni. Vannak olyan idős emberek, akik ezeket a történeteket lehet, hogy először mesélték el, hosszú idő után. Az én apukám a Mauthauseni koncentrációs táborban halt meg. Amire nagyon emlékszem az az, hogy sokáig vártam édesapámra, miután elvitték. Tehát még jóval a felszabadulás után sem akartam elhinni, hogy meghalt. Akkoriban olvastam a 2 fogoly című könyvet, amiben a férfi elment katonának, és elcserélte a dögcédulákat az egyik halott társával, hogy őt eltűnnek higgyék, és neki új személyazonossága legyen. Na, és én azt hittem, hogy apuval is ez történt. Édesanyám és a nagyszüleim pedig hiába mondták, hogy nem fog már hazaérni. Hát igen. Egy gyereknek vannak ilyen megbocsátható elképzelései. Szerintem azért fontos ez a projekt, mert még most tudjuk megkérdezni azokat az időseket, hogy ők hogyan élték meg ezt az egészet. Mert lehet, hogy mondjuk már egy ilyen 10 év múlva erre már így nem lesz lehetőségünk.
És szerintem az, hogy mi meghallgattuk ezeknek az embereknek a történeteit, ez nagyon fontos, és nagyon szerencsések vagyunk szerintem, mert ezt nem sokan mondhatják el magukról. Valahogy egy olyan metaforát látok emögött, hogy ezek a történetek aztán emberről emberre adódnak tovább. Tehát az idősek történetei eljutnak a fiatalokhoz, és a fiatalok által pedig a nézőkhöz jutnak el ezek a történetek, és nem tudjuk, hogy ennek a sornak hol van a vége. Nekem azt adta, hogy a gyerekek figyeltek, érdeklődtek, és úgy érzem, hogy azzal, hogy meghallgattak, ők is kaptak valamit. Nekem nagyon nagy tanulság volt az, hogy mindenben, még hogyha a legborzalmasabb helyzet is van, akkor is valahogy meg kell látni benne a pozitívat. És mind a két hölgy nagyon-nagyon-nagyon kifejezetten pozitívan állt hozzá a világhoz, és nekem ez őszintén szólva annyira csodálatos volt. Jó volna, ha ebből a holokauszt történetből megtanulnák azt, hogy már a kisebb jelekre is figyelni kell, hogy ne fordulhasson ilyen még egyszer elő a világban. Ezek után is tudják a pozitívumát látni az életnek, és a jó oldalát látni az életnek, és nekem ez egy nagyon nagy tanulság volt. Szerintem azért fontos a program, hogy emlékezzünk a történetekre, és fennmaradjanak, és átérezzük mi is. Az emlékezés az hozzásegíthet minket ahhoz, hogy emberségesebbek legyünk. Hát én azt hiszem, igen.